következő hetekben még virágosabb lesz 60. A Föld napjára készülnek a Vadászati Múzeumban. Rendhagyó jubileumi koncertet adott a Zárt Café. Köszöntöm nézőinket! Hegedűs Viktória vagyok, Önök a 60 TV híradóját látják. Májusban elkezdődik a város virágosítása, több mint 40 ezer darab egynyári növény kerül kiültetésre. Így például begóniák, büdöskék és kúpvirágok. Emellett fásítást is végeznek, mely során hársakat, kőréseket és gömbmedgyet is kihelyeznek 60 több pontján. Gulyás Katalin 60 főkertész elmondta, minden évben változtatnak a terveken, alkalmazkodva a klíma alakulásához. Már virágoznak a kétnyári növények 60-ban, így például tulipánok és narciszok, amik a hűvös idő miatt sokáig fogják színesíteni a várost, fogalmazott Gulyás Katalin. A főkertész azt is elmondta, fűnyírást és gyomtalanítást követően további növények ültetése kezdődik a cserje és évelőágyásokba. Mindezek mellett fásításra is sor kerül több ütemben elszórtan a városban. Most 26 darab fát helyeznek ki, így például hársakat, kűriseket és gyertyánokat. Júniusban a Környezetvédelmi Világnap alkalmából 35 darab gömbkűrist ültetnek a Kosztolányi útra, valamint további fásításokat végeznek majd szeptemberben a terv részeként. Az elkövetkező 3 hétben pedig több mint 40 ezer egynyári virágültetése kezdődik. A hónap végén, illetve május hónap elején kezdődik meg az egynyári virágoknak az ültetése. Széles szortimenttel dolgozunk, legnagyobb mennyiségben begóniát, büdöskét, kupvirágot, szalviát ültetünk, de kanna növény is kerül kiültetésre, illetve magasabb növésű vezérnövényként begóniákat is ültetünk. Hozzátette, a virágosítás tervei már ősszel elkészültek, alkalmazkodva a klímához. Így figyelembe veszik a nyári hosszú páramentes időszakokat is. Ehhez mérten minden évben változtatnak a növényeken. Gulyás Katalin hangsúlyozta, 60 idén is indul a Virágos Magyarország megmérettetésen. Emellett a közösségi költségvetés részeként is fásítanak majd az ősz folyamán. A Kisfaludi utcától a Sóderos út irányába tartó úton határhullott kecsketetemére bukkantak a mezőrök a napokban. Az állatokat több lakossági bejelentés alapján észlelték és azonnal intézkedtek az esettel kapcsolatban. Tájékoztatott a 60-i polgármesteri hivatal önkormányzati rendészeti osztályának vezetője. Szabó Alexandra elmondta, a helyszínre Kovács Éva gyepmester sintért küldték, aki megállapította, hogy az elpusztult állatok alpesi kecskék voltak, a fülükben krotáliát találtak. Az állatokat Gyöngyösre szállítják, ahol elhamvasztják őket. Szabó Alexandra arról is beszámolt, hogy egy másik esetben a 60 nagygombosi katasztrófa védelmi gyakorlópálya területén találtak egy sérült egerészővet a mezőrök. Azonnal értesítették a madármentőket, akik 2 órán belül elszállították az állatot a Hortobágyi Madárkórházba. A madármegfigyelők szerint a sérülések valószínűleg csapdázásból származtak, de szerencsére nem voltak súlyosak, az öv várhatóan teljesen felépül majd. Szombaton a földnapi alkalmából izgalmas programokkal várják a látogatókat a Széchenyi Zsigmond Kárpát-medencei Magyar Vadászati Múzeumban. Az eseményen ügyességi versenyeken is kipróbálhatják magukat az érdeklődők, valamint környezetvédelmi előadásokon is részt vehetnek a látogatók. Április 22-én a Földnapján családi rendezvénnyel várják az érdeklődőket a Vadászati Múzeumban. Az eseményen egész nap ökojátszótéren szórakozhatnak a gyerekek, valamint ismeretterjesztő előadásokon is részt vehetnek a látogatók. Lakatos Anna, a Széchenyi Zsigmond Kárpát-medencei Magyar Vadászati Múzeum igazgatóhelyettese elmondta, igyekeztek úgy összeállítani a programokat, hogy mindenki találjon kedvére való elfoglaltságot. Egész nap kerti programok lesznek, különböző standok várják majd a látogatókat, illetve lesznek színpadi előadások olyan témában, mint a műanyag hulladékok hatása vízi életközösségekre, öltözködés környezettudatosan, a beporzók fontossága, lakossági komposztálás, a gyepfelületeknek a kezelése, valamint azt, hogy hogyan járjuk az erdőt okosan, és hogy hogyan védjük, hogyan tudjuk megvédeni az állatokat. Ezek az előadók 15 órakor egy kerekasztal beszélgetésbe is fognak kezdeni,
kezdeni, úgyhogy a látogató kérdésére is örömmel fognak válaszolni. A beporzók is kiemelt figyelmet kapnak majd a színpadon, és arról fognak beszélni a példaértékű előadóink, hogy miben is tudnak segíteni nekünk ezek az apró állatok, hogyan tudjuk őket megvédeni, és a környezetünkben, az otthonunkban mit tehetünk az ő védelmüknek az érdekében. Hozzátette, a gyerekek ügyességi versenyeken is kipróbálhatják magukat, valamint nyereményjáték sorsoláson is részt vehetnek. A Vadászati Múzeum a jövőben is készül interaktív programokkal, valamint a gyermeknaphoz kapcsolódva idén is szerveznek rendezvényt. Emellett tartanak napközis nyári tábort is. Jubileumi koncertet hallhattak az érdeklődők a Nagy Endre rendezvényteremben. A Zárt Café most is változatos műsorral készült a 60-iaknak, a klasszikus zenén túl rockzenét és filmzenéket is játszottak. Űrmös László alapító tag azt is elárulta, milyen tervei vannak a jövőben az együttessel. Klasszikus zene, könnyű zene és slágerek, népzene és filmzenék is hallhatóak voltak az Art Café jubileumi koncertjén a Nagy Endre rendezvényházban. Az együttes még 2007-ben alakult meg, és azóta is nagy sikerű koncerteket ad. Azonban az eredeti felállásában utoljára 12 évvel ezelőtt játszottak együtt a zenészek, mondta a formáció alapítója. Űrmös László hozzátette, az évek alatt messzire fújta az alapító tagokat a szél, ezért a koncert megszervezése nem volt könnyű feladat. Az egyik hegedűsünk Németországban él már évek óta, a másik hegedűsünk Kaposváron van, én időközben Pestre kerültem, a csellistánk az, aki így 60 és vonzás körében tud abszolút mozogni minden nap. És a próbákat csak úgy tudtuk megoldani, hogy jött a húsvét, a Baranyi Béla él kint Németországban, ő jött haza húsvétra, ugye családlátogatás, stb. És mi hétfőtől, tehát a héten hétfőtől csütörtökig kőkeményen reggeltől estig próbáltunk, azért, hogy most pénteken ki tudjunk ülni a színpadra. Űrmös László arról is beszélt, hogy szeretnék minden évben megszervezni az alapító tagok koncertjét. Kiemelte, az Art Café a megismert zenei struktúrában már csak ilyen formában lesz hallható a jövőben. A zenész elárult, amilyen gondolatok mentén szeretné új köntösbe öltöztetni az előadásokat. Én nagyon szeretném, hogy egy picit beszélgetősebb lenne az egész. Tehát akár még az is beleférhet az egészbe, hogy olyan vendéget hívok, akivel beszélgetek, és közben lesz a zene, illetve irodalom, vagy bármilyen más művészeti dolog. A zenekar vezető hozzátette, az új projekt még kezdeti fázisban van, azonban az biztos, hogy a 60-iak nem maradnak majd Art Café nélkül a jövőben sem. Április 22-én kiállítás nyílik a 60-i galériában, ugyanis ismét várja a látogatókat az év kiemelt képzőművészeti eseménye, melyre az országból és külföldről is érkeztek alkotások. A Magyar Tájak Országos Tájkép Biennálé 11 órától látogatható. Csontváry Koszka Tivadar születésének 170 éves évfordulóját közös kiállítással ünnepli a Szép Művészeti Múzeum, Magyar Nemzeti Galéria és a Pécsi Janus Pannonius Múzeum. A festő géniusz műveit legnagyobb számban őrző két közgyűjtemény anyagából összeállított válogatás a Bartók Tavasz Nemzetközi Művészeti Hetek keretében látható a Szép Művészetiben április 14-től július 16-áig. Pénteken napos gomoly felhős idő várható, számottevő csapadék már sehol sem valószínű. Délutánra ismét 16 és 20 fok közé melegszik a levegő. Szombaton a napos időt délután több gomoly felhő zavarhatja, legfeljebb egy-egy zápor alakulhat ki. Délutánra 17-21 fokig melegszik a levegő. Vasárnap keleten van kilátás több napsütésre, napközben 17-22 fokra van kilátás.
Kedves nézőink, ezek voltak a legfrissebb híreink. Most a mesepercekben Csipika az óriás törpe negyedik részét hallgathatják meg a gyerekek, ezt követően a kommentárban Szilágyi Mária, a 60-i önkormányzat szervezési osztályának vezetője beszél az óvodai beiratkozásról, majd a 60-ikumban Vaka István 60-i lovast ismerhetik meg. Adásainkat visszanézhetik a 60 TV YouTube csatornáján és Facebook oldalán, híreinket pedig megtalálják a 60ihirlap.hu weboldalon. Ha tehetik, maradjanak velünk. Viszontlátásra!